Üdvözöllek a csatornámon! Ezúttal a kedvenc kakaós piskótámat szeretném megmutatni, amit torta alapnak szoktam használni. Mindig tökéletesen sikerül, nem póposodik fel, és sütés után sem esik össze. A kakaópor nélküli változatot is megtalálod a videóim között. Ha tetszik, kérlek lájkold majd a videót, ha a többi receptem is érdekel, iratkozz fel a csatornámra. Hozzávalók egy 10 szeletes tortához: 5 tojás, 150 g cukor, 130 g liszt, 20 g kakaópor és 6 g sütőpor, csak az lemaradt a képről. Általában a piskóta receptek úgy kezdődnek, hogy szétválasztjuk a tojást, de én mindig egészben szoktam kihabosítani. Így egy kicsit több időbe kerül, de ugyanolyan jól felverhető egyben is. Menet közben hozzáadagoltam a cukrot. Az a lényeg, hogy tényleg jól fel legyen verve. Akkor lesz jó, ha a hab kifehéredik, és már nem híg, hanem szépen lágyan folyik le a habverőről. Utána több részletben beleszitáltam a sütőporral elkevert lisztet. A szitálással átszellőztetjük a lisztet, így nem maradnak lisztcsomók a tésztában, és az állaga is lágyabb lesz. A normál piskótában nem szoktam sütőport tenni, de ha kakaópor, dió vagy bármilyen plusz anyag megy még hozzá, akkor teszek bele egy keveset, mert ezek nehezebbek, mint a liszt, és a sütőporral biztosítom be, hogy szépen meg tudjon emelkedni a tészta. A végén beleszitáltam a kakaóport is. Nagyon óvatosan keverem ezeket a masszához, hogy ne törjem össze a tojáshabot. Egy 18 cm átmérőjű tortaformát kibéleltem sütőpapírral, és beleöntöttem a masszát. Előmelegített 150 fokos sütőbe tettem, és körülbelül 50 percig sütöttem. Számomra ez a sütési hőfok vált be, mert így nem emelkedik meg hirtelen a tészta közepe, hanem szépen, egyenletesen nő az egész, és stabil tud maradni, hogy utána se essen össze. A másik fontos dolog, hogy sütés közben nem szabad kinyitni az ajtót. 50 perc környékén tűpróbával már meg lehet nézni, hogy átsült-e a közepe. Pár percig a formában hagytam hűlni, utána vettem le róla a keretet. Ez a magasságú piskóta 4 szép lapra vágható. Köszönöm, hogy megnézted a videót, remélem még fogunk találkozni, legyen szép napod!